Készületre biztat a 4. gyertya, gyújjon fel lelkünkben a kegyelmánra. Lelkünk legyen észre, kis Betlehem néven, hogy igaz karácsony ünnekeljünk vére. Nagyon szeretettel köszönöm minden kedves megjelentet, és legelőször felkérem, hogy Kuncs Péter atyát, hogy tartsa meg beszédét. Küld el a kősivatag,
tér vissza, akit te Szent a Szent Lélekből fogadtál, és talán jó is most az elsőnek a távlatából tekinteni erre az utolsó titokra. Ha visszagondolunk az anyai üdvözletnek a jelenetére, ott az üzenet elmondja, hogy a te fiad lesz a megváltó, akire várakozik Izrael, de azután nem mond semmit sem arról, hogy ezzel kapcsolatban neked mi a feladatod. Te a megváltó atya leszel, és a megváltó majd beteljesíti az ő küldetését. Viszont Máriának, hogy ez, mint minden édesanyának tudnia kellett, hogy nem csak világra kell hozni egy gyermeket, hanem azt el kell segíteni odáig, amíg majd meg tudja kezdeni a maga önálló életét. És hát, vajon mit kell tenni ezzel kapcsolatban, hogy a megváltót kell fölnevelni? Hát valószínűleg ez volt a legtermészetesebb, hogy a legjobb vallásos vezetést kell neki nyújtanom, amit csak tőlem telik. Megtanította imádkozni a Jóistennel való kapcsolatnak a legalapvetőbb, legemberibb módjaira. Azután ott lehetett és figyelhette a zsinagóga karcatról azt, amikor Jézus először felolvasta a zsinagógában. Azután megélte azt az időt, hogy a törvény szerint bármilyen csak 12 éves, de a zsidóknál ugye ekkor számított olyan valaminek, akire már vonatkozik a törvény, akinek be kell tartani a törvény előírásait. És ekkor Jézusnak is vállalni kell azt a, hát bizonyára az egy ekkora korú gyereknek a számára azért élvezetes, izgalmas utazás, ami nem volt beszédtelen, ezt úgy tették meg, ugye, hogy egy-egy községnek, városkának az alátokai megbeszélték, itt találkozunk, indulunk ekkor, és hát a 70-80-nak voltak abban a csoportban, akkor már mondhatni, hogy biztonságban voltak az utonállóktól, rablóktól, akik tudván ezeket az időpontokat szívesen álltak lesre, és a vidék a falvas is volt, amely Jeruzsálembe vezetett az út a rablótámadásoknak végrehajtására. Megérkeztek Jeruzsálemben, elmennek az ünnepek, Jézus ekkor ismerkedik a templomban, és annyira megragadja, ami ott a templomban történik. Elsősorban a törvénnyel kapcsolatos viták, magyarázatok, hogy megfeledkezik a visszaindulásnak az időpontjáról. Mária és József úgy gondolják, hogy valahol van az arándokcsoportban, rokonokkal, hasonló fiatalokkal, de amikor esdeseknek elő borzasztóan megvédülnek, és nem tudjuk meg, hogy milyen veszélyesek az út éjszaka, visszatérnek a városba, keresik Jézus másnak is, végül harmadnap a templomban találnak rá, ott ül az írástudók, a nép bénei, a törvénymagyarázók között, hallgatja, kérdezi őket, és azok mindannyian csodálkoznak az okosságán és a feleleteit. Hát, borzasztó nagy megkönnyebbülés, de ugyanakkor azért a méltatlan tudást előttől Máriától. Fiam, miért tetted ezt el? Látod, atyám és én bántam és ekkor meghallgattam azt a mondatot, azt a kijelentést, ami igazolja azt, hogy ő jó anyagról a jövendő megváltónak, mert azt mondja neki Jézus, miért keresed? Nem
tudtátok, hogy atyák dolgaiban kell lennem. Nagyon tanulságos pillanat. Jézus rádöbbent a saját hivatására, valami olyan pillanat ez Jézus számára, mint amikor bárki közülünk közösségi az, hogy mi az én feladatom az életben, mi az én hivatásom, mire küldött engem az Isten. Jézus ugye egy misztérium Mária számára, már a fogadtatásakor továbbra is misztérium marad természetesen, de ez a visszaigazolás megtörtént. Atyám dolgaiban kell lennem. Azt gondolom, minden szülő számára a gyermek némiképpen misztérium. Tudja, hogy elő kell készíteni az életre, tudja, hogy megfelelőképpen kell nevelni, és eljön majd az a pillanat, amikor valamennyire remélheti, hogy megfelelő volt-e annak a gyermeknek a fölkészítése a helyes életre, vagy nem. Mondjuk így, kicsit hátraölhet a székében az a szülő, hogy megtettem a feladatomat, vagy pedig az a lelkiismeret furdalás marad meg, hogy valamit elmulasztottam, valamit elhibáztam, ennek a gyereknek az élete úgy látszik, hogy végesítik. Jó lenne, hogyha mindenki olyan visszaigazolást kapna, hogy helyesen, megfelelőképpen készítettek fel a gyerekemet az életre. És hát ez a visszaigazolás tulajdonképpen azért mindenképpen annak a fiatalnak az Istennel való kapcsolatából ad visszajelzést. Mert a legalapvetőbb problémánk az életben azért mindenképpen az Isten. Még akkor is, hogyha ez sokszor második helyre szorul, vagy szinte a tudatalanunkba süllyed vissza, de azért ez mindig ott van bennünk. És tudjuk, hogy az Istennek soros készülünk el. Még az is, aki mondjuk arra az álláspontra helyezkedett, hogy én nem törődöm vele, még annak is az előhevő olyan gondolatnál, hogy hát ha mégse helyesen látta én, hogy hogyan kell élni. Örök élet, hát jó, és semmi is van. Ez minden. Hogyha a szülők a gyermekeik jövőjére gondolnak, hogy milyen alapállással induljanak. Azt gondolom, hogy egy olyan jó kereskedői gondolkodás az itt nem áll. Mi van akkor, hogyha én azt mondom, hogy úgy élek, úgy élek, hogy van Isten, aki számon kéri majd az életemet. Hát, biztos, hogy nem engedhetek meg akármit magamnak. De vajon kimaradt-e valami az életemből, ami hozzátartozik egy rendes, széles és élethez? Semmi sem van. Sőt, Isten azt akarja, hogy ilyen életet éljek. Lehet, hogy némely dolgok majd nem lesznek az enyémek, mert csak tisztességet elérni, és azt nem engedhetem meg magam. És mi van akkor, valaki azt mondja, hogy én inkább azért, hogy bármit megtehessek, ami úgy látszik, hogy az előnyömre válik, azért én úgy gondolom, hát számára és ha így is van, és hát olyan helyzetben tudok, hogy mindenki nyilvánulni sem. Ez a probléma, ez mindig megvan. Ez mindig ott van a
legyél olyan ember, aki előtt elbölcséletben, vannak esetben korlázni és ezeket nem képes rá. De aki kedves kapcsolatban akar lenni Istennel. Nem marad ki az életéből semmi. Nem kell könnyeket mutatni azért, hogy miért maradni ez az életben, ami szép, tisztességes, esetleges, az benne lesz az életében. És ezzel a szellemi örökséggel tud majd igazán szép emberi életet élni. Amikor ezt a titkotot a templomban megtalálták, ezt veszik elmérkedésnek, akkor azért fogászkodtunk életben, hogy mi valóban olyan gyermekeknek a szülei lehessünk, mondjuk így, akik helyes kapcsolatba kerültek az Istennel, akik olyan választ tudnak adni nekünk azokra a kérdésekre, amik az ő vezetéseket illeti, ami valami olyasmit érzünk ki, mint Jézusnak a válaszáról. A gyermekeinket igazán a templomban kapjuk meg, a templomban ismerjük meg, Istentől kapjuk meg, Istentől kapjuk vissza. Amen. Hallgatni, adjátok át nekünk, szívből fogjuk átadni. Mivel látom, szüksége van házra, ami rám, pár percre házadtok lesz pásztor tanyán. Oltár voltam, anyakám, oltár vagyok én is, csak a bottyát adta rám, boldog vagyok mégis, kis barátkám minden reggel, végetéssel ébred, keljen édes gazdám, de leléskor elnyújtom cifra kis subámat, nincsen nálam nagyobb bur a fehér világban, kis barátkám mellé fekszik, szundikálom a veszik, jó éjszakát kívánok! Amíg kértem valóra is vág, földre jött az én kíván. No, de menjünk szakolán a fényes csillag után. Üres kézzel nem mentünk, illik ajándékot vigyünk. Aranyat mi nem adhatunk, hiszen szegény pásztorok vagyunk. Vigyünk tejet túró talán, én meg viszem kis barakkát.
Gábor. Azután az elmondó önmagtól, aki egy kicsit más korban van, fogom eljátszani a Diszoltjét. Tulajdonképpen ez egy belépő szentviselmény. Különösen nem szokták ezt játszani.
siet haza, fáradtan érte. A kopott ajtót már elérte. Ott hallgatózik egy aranyit, aztán a kis családra rámít. Az 5 kicsint az asszony éppen most fektetve sorra, szépen. Vidám meglepett újongásra fáradtak a fogadtatásra. Lebre a székre, hosszan hallgat. Örül az 5 csicsergő hangnak. Esti imájuk, amit mondják, mintha levennék minden gondját. Karácsony este nincs már messze, s ki mit kívánna, mit szeretne. Elsorolgatja két szóval, úgy beszélget a halváltóval. Egyikben sincs nagy igénye, szegény gyerek mi sokat kérne. Karácsonyfát, cukrot a fára, égő gyertyát zöldárgára. Pénzt Afrikának tüzelőre, új talpat a vascipőre. A kis Annus csak várja végén, míg rá is sor kerül a végén. S kicsin kezét imádatikre, kitekint a csillagos égre. Édes Jézus, kérlek szépen, hozz karácsonyra babát nékem, beszélőt, alkot, aranyágot. Az égtőre úgyse nagy az út, s a ragyogó csillagboltokban teljeket bizonyosan sokan. A bízban mondott kis imácskák után a fáradt szentélyácskák lecsapodnak, és az édes államra gyereket volt szerint szállnak. Hallgatagom, szomorú számlát tekint az asszonyra az ember. Úgy fölment mindenek az ára, de hogy Kicsi Annus, nagyon kívántál, ha szülei szívével látnál, és tudnád, hogy ott marcangol és éget, vissza is vannád a kérésed. Vagy mosolyognál végva szépen, itt én az életésről értem. Telnek a napok. Gyorsan, frissen. Nem lelnek tétlenül senkit sem. Annuska is dolgozik, várad, két anyukátorra vizsgálat. Kisimítgatja, összerakja. Minden kislányom kérdi az apja, s hittel felelőjének szája. Ez mind az új babám ruhája. Elérkezik a szigletesre, essen el a karácsony este. Cukrot raknak a fenyőfára, égő gyertyákat zöld ágára. S egy olcsó, kis baba is vár embert viszont a rózsára. Jaj, ahogy sír, nem ilyet kértem, miért is nem tud beszélni, miért nem? Valaki zöldket leeresztik, megkérdik nyárosan, mi tetszik? Csomagolózott a szomszédházból egy szomorú édesanyától. Őbőli szeretete előtt meghalt kislányi játék szerint, hogy így állt az éjjel. A szülők csak ámolnak, néznek. Kivontják. Ó, csodák csodája, ott az Annuska nagybabája. Mama sír a szobaszájáról, nagy kék szemet csapódik, zárul. Láttál ennek a szép csodának mozdulatlan, még csendben. S kis Annus meg a kéz a kézbe, közé, mintha Jézus lépne. Szelíd szemrehányással szólnak, hozzájuk, mintha Jézus szólna. Hát van, amit a híd nem nyernek, miért nem hiszek, miként a gyermek? Köszönjük szépen! Az igaz szeretetről azt hiszem, soha nem lehet megmondni a történetet, és soha nem lehet megmondni azt, hogy ezt megfelelő. Ne járjunk úgy, hogy csak szavakat beszélünk, és a cselekedet elmondunk. Jézustól tudjuk, hogy az első a cselekedet. Hiába vannak a szép szavak, ha nem követjük őket cselekedet. A hitünk akkor volt. És most felkérem Péter Csengét, aki ismételten eljött hozzánk, azért, hogy megörvendeztessünk bennünket a hangjával. Hey, you have
de csak a tiszta szívű emberek hallják ezt meg. Most ezek a kis angyalok elindulnak, a földi lapolásos angyalja, azért, hogy minden ember szívéből, amit összegyűjtöttek a szeretetet, azt most idehozták Jézus vágyához, és felfedék a szíveket, hogy bennünket megöltöztessen, és igazából ezzel a jelzékkel Jézus szívébe vezessenek bennünket. Majd ezután az oktatások el fogják mondani a verseket. Kérem, hogy hallgassák őket nagy szeretettel. Most már a kis angyalok táltozzák a szíveket, és a Jézusnak pályára, mint az első ajándékot, ráteszünk bennünket is.
Áldott békés boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek! Tisztelettel és szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt a Jenő Szentességet Karitás csoport nevében. Szeretném megköszönni a tudományokat, amiket önöktől kaptunk. Köszönjük, hogy segítették a munkánkat. Köszönjük, hogy mindig velünk vannak, és szeretném megköszönni itt a csoportnak is a munkáját, Udai Ferencnének, Dombor Andrásnének, Holberg Józsefnének, Gabi Józsefnének, Német Gyulánénak, Török Gyulánénak, Sándor Istvánnénak, Molnár Pálénak, Fedor Ferencnének és családjaiknak is köszönöm szépen a türelmet, hogy értőzték őket. Én nagyon szép társadalmi nem tudok, csak egy kis írtam, szíványon írtam, és kérem, fogadják szeretettel. Amikor az adventi koszorú a gyertyáknál sorban írnek, lassan elközeled Szent Karácsony vége. Elcsúl a falu, elcsúl a város, csendes utának állnak. Szeretet és béke költözik mindenki szívével, mert egy Isten született mindenki hívére. Mindenki hívő, vagy hitetlen, a világon minden dolog ünnepre készülnek. Hogy ünnepelhetsz, hogy boldog lehetsz, adj érte hálát Istennek. De közben állj meg egy percet, és gondolj azokra, akiknek nem jut jó falat az asztalra, akiknek szájából rettegve hangzik az ima, mindennapi egyedünket az ünnepünk Uram. Nekünk, hogy ilyen nincs, sajnos sok helyen mondják a szép, és hogy nincs. Hogy milyen is az, nem tudnak soha, nem felel, hogy az élet még a mostoha. Legyél hát jó szívű és segítő, étkezeredünk embertársainknak fölelőn szeretőn. Ha tudsz adni, tedd azt jó szívvel, szeretettel, adj egy kicsit másnak, annak, akinek nem jut, csak a jónak morzsája. Ha tudsz bűnzetlenül szeretettel adni, tedd és meglátni, hogy nem fogsz majd csalódni. Egy hálás mosoly, egy halk köszönet, minden fog veled is csodákat tehet. Ha elhagyod magát és nem legyen melletted, tedd meg látogass be, köszönjük szeretettel az én ünnepet. Azt kívánom, töltsenek szíveteket, a szeretet, a jóság, és ezzel kívánok mindenkinek áldott ünnepeket. Köszönöm. Végezetül szeretném mindenkinek megköszönni, aki a munkájával, adományával, vagy bármilyen módon segítette ezt a 4 vasárnap estét. Azt is szeretném megköszönni, ha valakit imádságot mondok érteni, hogy ezek lélekadó együttlétek legyenek. Nagyon szépen megköszönöm mindenkinek, aki eljött közénk, meghallgatott bennünket, meghallgatta a gyermekeinket, meghallgatta a falubéli kincseinket. Az idegen helyről hívott vendégeinket, és most egy verset szeretnék nekik megköszönni. Köszönöm. Mondd sokszor, hogy köszönöm. Akár okod van rá, akár nincs. Ismétel gyakran, mert ez szó kincs. Talán halva beszél, hogy a gyümölcs termi a fát, de egy jó kedvű köszönöm, életre hívhatja a köszönet okát. Amiért hálás vagy előre, mert hitedben remélek, az felénk hajlik a mennyből, s lassan majd elérek. Ez a kicsi szó köszönöm, az Isten világa, pazarlom nincs magván a gyomlettek világa. Még egyszer megköszönöm mindjárt, hogy megtiszteltek bennünket minden estén. És most egy kis verset szeretnék mindenkinek nagyon boldog karácsonyt kívánni. Karácsony este elhallgató városztanak. Karácsony este új hangot hallasz, ez a szívszavod. Szeretni és ünnepelni, hisz a boldogsághoz nem kell csak enni. Egy nagy család, egy csodaszép fa, mézes kalács és musztárgya. Nem kíség,
szeretet és fejlődünk, de jó lenne minden nap így ünnepelni. Néhány napra kicsit megáll az élet, de sok élménnyel és szeretettel lesz gazdagabb a lélek. Ez a gazdagság adjon előtt mindenkinek az új évet. Hit, szeretet és békesség jöjjön el végre. Kívánom, hogy legyen mindenkinek olyan ez a karácsony, mint egy kellemes, jól eső, pihenő álom. Álmodjunk néhány napig szoraszét életet, és tegyük valósággá a mindennapi bűneken. Köszönöm szépen még egyszer a minden egyesen megtiszteltek bennünket, eljöttek. Újjong a szívünk, arra gyúl, nincs már messze az Úr. Adventi hírnök friss fenyőág, lobog már két kis gyertyaláng. Az őket Jézus jól figyelj ám,